Kormányhivatal alapvetően végrehajtó szervezetrendszere a foglalkoztatási szervezetrendszernek, tehát alapvetően a munkaerőpiachoz kapcsolódó támogatásokat, illetve szolgáltatásokat nyújtjuk, de nem csak a klasszikus közigazgatási eszközrendszerrel állunk a munkanélküliek, az álláskeresők rendelkezésére, hanem számos uniós projekt keretében is különböző szolgáltatásokat, támogatásokat tudunk nyújtani, akár önállóan, de általában konzorciumi partnerként segítjük ezeket a munkaerőpiaci szolgáltatásokat. Én azt gondolom, hogy az elmúlt időszakok kormányzati intézkedései, különböző uniós támogatású projektjei, számos terepmunka, amit akár a kormányhivatal munkatársai, akár a projektszervezeteknek a munkatársai végrehajtottak, ezek nagyban hozzájárulnak a kedvező adatokhoz.